Jó napot kívánok, tisztelt hölgyeim és uraim! Nagy tisztelettel köszöntöm mindannyiukat ünnepünkön, melyel az 1956-os forradalom és szabadságharc 64. évfordulójának tisztelgünk. Megemlékezésünkön köszöntöm dr. Németh Sándor urat, Bükkváros polgármesterét, Baranyai Róbert alpolgármester urat, dr. Tóth Ágnes asszony Bükkváros jegyzőjét, dr. Szabó András urat, Bükkváros aljegyzőjét, Bükkváros önkormányzata képviselőtestületének megjelent tagjait, nemzetiségi önkormányzataink képviselőit, Boros László Attila urat, a Büki Gyógyfürdő ZRT vezérigazgatóját, Maxim László urat, a Vas megyei rendőrkapitányság alezredesét, valamint Lőrinc Attila ősparancsnokot. Városunk díszpolgárait, társintézmények, egyesületek, civil szervezetek képviselőit, valamint minden kedves megemlékezőt. Külön tisztelettel köszöntöm Nemcsák Károly, Jászai Mari díjas és érdemes művészt, Tolcsvai Béla, Kossuth díjas zenész zeneszerzőt és Orosz Dániel előadó művészt, ünnepi műsorunk előadóit. Kérem, énekeljük el együtt nemzeti himnuszunkat. Tisztelettel kérem dr. Németh Sándor polgármester urat ünnepi gondolatainak elmondására. Tisztelettel köszöntök minden kedves ünneplőt, hogy megjelentek ezen a helyen, ebben az időben. Itt a Városháza Park melletti 1956-os emlékműnél, amely most már 3 éve hirdeti azt, hogy 1956-os eseményekre ennek a városnak a közössége is gondol, és ápolja ezeket a hagyományokat. Ez a 4. alkalom arra, hogy együtt ünnepelhetjük az 1956-os forradalom és szabadságharcot ezen a helyszínen, és a járványhelyzet ellenére elfogadták a meghívásunkat, ezt nagyon szépen köszönjük, hiszen azt gondoljuk, hogy amennyire lehet, vagy amíg lehet, akkor ezeket a megemlékezéseket, ezeket a közös együttléteket meg kell, hogy tartsuk. Így volt ez a március 15-i ünnepségünkön, így volt augusztus 20-án, és lehetőség van arra, hogy itt most október 23-án is a nyílt téren a Városháza parkjában az ünnepséget megtartsuk. Tehát a nemzeti ünnepünknek a méltóságának megfelelő
ünnepséget, megemlékezést megtartsuk. Köszönöm szépen, hogy az bemutatott előadóművészek elfogadták a meghívásunkat. Külön ünnepi beszéd, azt hiszem, hogy ebben a helyzetben nem kell, hogy tartsunk. Beszéljen helyette az ünnepi beszéd helyett a műsor, amelyel készültek a művészurak, és mindenkinek nagyon szép ünneplést kívánok. Örülök annak, hogy az időjárás kegyes volt hozzánk, és bízunk abban, hogy az idő is kegyes lesz hozzánk, és a későbbiekben úgymond normál módon tudjuk a nemzeti ünnepeinket megünnepelni. Jó ünneplést kívánok mindenkinek! És akkor következzen az ünnepi műsor. Szép szerelme Magyarország címmel előadják tehát Nemcsák Károly, Jászai Mari díjas és érdemes művész, Tolcsai Béla, Kossuth díjas zeneszerző és Orosz Dániel előadó művész. Kérem őket a képzeletbeli pódiumra. Az égben a vihar felett, én Istenem, hallgass meg engemet. Hozzád megy szívem, itt szavam jajog. Hazámért reszketek, magyar vagyok. A népekkel, ha haragod vagyon, a magyarra ne haragudj nagyon. Ne haragudj rá, bűnét ne keresd. Bocsáss meg néki, sajnáljad, szeresd, szeresd. Vigyázz rá, Istenem, atyám, el ne vesszem veszejtő éjszakán. Távol népekhez híre el nem ér, hogy olyan jó, mint a falat kenyér, hogy nem szokott senkit se bántani, lassú dallal szeretne szántani. Édes Istenem, te tudod magad, a bárány nála nem ártatlanabb. Te tudod, ezt a fajtát mi becses, milyen takaros, mi kellemetes. Te látod életét minden tanyán, te hallod, hogy beszél, édesanyám. Te tudod a barna kenyér ízét, te tudod a tisza sárga vizét, te tudod, hogy itt milyen szívesen hempereg a csikó a füvesen, tudod a nyáj kolompját a megyen, édes szöllőnket tudod a hegyen, s keserű könnyeink tudod, Uram, hogy mennyit is szenvedtünk csak ugyan, s hogy végeztendőt várunk mindenér, hisszük, hogy lesz még szöllő, lágy kenyér. Ó, kelljetek a magyart védeni, ti Istenek fényes cselédei! Uradnak, mondd el, aranyarcú nap! Mondd el, szerelmes déli bábodat! Dicsérd a Balatont, tiszta hold, hogy szebb tükröd a földön sose volt! Csillagok, értünk, könyörögjetek! Kis házak ablakába reszketek, szerte szét, este, mennyi mécs ragyog! Könyörögjetek, értünk, csillagok! Azért oly szép ez a világ, mert a szívem Magyarország. Nincs a földnek még ihona, itt a világ minden java. Ha ellenség lép ellene, bátran megyek szembe véle. Éles a magyar vágása, mert a haza katonája. Magyarország, édes hazám, itt neveld fel, édesanyám,
ez az Isten bokrétája. Boldog asszony, szép országa! Uram, ki fönn az égben lakozol a fényességben, gyújtsd föl szent tüzedet az emberek szívében. Az emberek agyára árazd el bölcsességed. Értsék meg valahára, mi végből van az élet. Arasznyi kis idő csak, mely ajtódig vezet, de előre csak a jó visz, a gonosz visszavet. Legyen megint az ember képedre alkotott, utálja meg már egyszer, mit maga alkotott. Romlandó kincsekért ne törje magát senki, igyekezzék helyettük jobb kincseket szerezni. Jó tettek nyugalmát, derült és békességet, mit ellenfúj az orkán, s rontó tűz meg nem éget. Gőkből és gyűlöletből mindent, mit föltalált. Vedd ki, uram, kezéből a keserű pohárt. Rémségek éjszakáját váltsad föl virradatra, az emberi világot szebbre és igazabbra. Hogy törvények közt első, az szeretet legyen. Üljön jó indulat a kormányszékeken. Az igazság előtt hajoljon meg a fegyver, és élhessen szabadon e földön minden ember. És legyen egy akol, és egy legyen a pásztor. Növelj pásztorbotot virágzó rózsafából. S ha mindezeket szépen elrendezted ekképpen, a népek közt, uram, nekem is van egy népem. Ha érdemét kegyednek a szenvedéssel méred, úgy egynek sincs annyi szent jussa, mint e népnek. Mások bűnért is őt verte ostorod, sok súlyos nagy keresztet szó nélkül hordozott. Legjobb fiait vitte mindig Golgotára, s jó tettének soha, csak bűnének volt ára. Uram, adj békességet a Kárpátok között, sehol még földet annyi könny, s vér nem öntözött, sehol még annyi színes, nagy álom nem fakadt, s árvábbak prófétáid sehol se voltanak, sehol annyi virág, sehol annyi bánat. Szeresd jobban, uram, az én szegény hazámat. Bár megtagadta tőlem a békét s kenyeret, engem sújtasz, uram, amikor őt vered. Mert népem, fajtám, vérem, fájdalma benne még. Szánd meg, Uram Isten, Attila nemzetét, hogy békés aratások vérvetés után nyugodjék meg kezed gondverte homlokán. S ha áldásod e földön elért kicsinyt s nagyot, jussak eszedbe én is, ki bujdosó vagyok. A Kárpátok alattól apáim éltek, rendelj ki nekem is egy csendes menedéket. Akkora legyen csak, hogy elférjek én s a béke. Nézzen az ablakon patakra, fára, rétre, kenyér mellé naponta jusson egy szál virág, s láthassam, amint téged dicsér egy új világ. Uram, ki fönn az égben lakozol a fényességben, hallgass meg kegyesen, hallgass meg könyörgésem.
engedd meg, hogy éljünk boldogan. Hazának rendületlenül légy híra a magyar. Bölcsőd az, s majdán sírod is, mely ápol s eltakar. A nagy világban kívül nincsen számodra hely. Áldjon, vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt, ez, melyhez minden szent nevet egy ezred év csatolt. Itt küzdenek honért hős Árpádnak hadai, itt törtek össze rabigált Hunyadnak karjai. Szabadság! Itten hordozák véres zászlóidat, s elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi bal szerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzet a hazán. S népek hazája nagyvilág, hozzád bátran kiállt egy ezredévi szenvedés, kér éltet vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába mondta vért, s keservben annyi hűkevel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erő s oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átoksúly alatt. Még jönni kell, ha jönni fog egy jobb kor, mely után buzgó imádság epedez százezrek ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. S a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az emberek milliói szemében gyászkönny ül. Légy híve rendületlenül, hazádnak, ó magyar! Ez éltetőd, s ha elbukál, hantjával ezt akar. A nagy világon e kívül nincsen számodra hely. Áldjon, vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Yeah.
élni, minden virág legyen újra rend a földön dal a hára, érjen vissza a földre a tündér virág. Jöjjetek földiek, jöjjetek égiek, daloljunk velünk együtt mindenki. Hirdessen a törvény, minden virág, legyen újra rend a földön valahára, érjen vissza a földön a tündér virág. Ha csagjon szét a sötét, áradjon ránk a fény, legyen újra minden igaz. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a világon könnyebb lesz majd a sorsot hordanod. Eredj. Szállj, mint a fecske délnek, vagy éjszaknak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek kémleld a pontot, hol fészek rakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakünn, nem keserűbb, mint ideben. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakünn a világban, nem ácsol a lelkedből. Ez érző, élő fából az emlékezet új kereszteket. A lelked csillapuló viharának észrevétlen ezer új hangja támad. Süvít, sikolt, s az emlékezés keresztfáira téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha nem hiszed. Hajdanában mikes se hitte ezt, ki rabhazában élni nem tudott. De vállán égett az örök kereszt, s egy csillag Zágon felé mutatott. Esténként a csillagok fürödni a márvány tengerbe jártak, meglátogatták az itthoni árnyak, szelíd emlékek, eszeveszett hordák a szívét kitépték, s hegyeken, tengereken turra hordták. Eredj, ha tudsz. Ha majd úgy látod, hogy minden elveszett,
Inkább sem, mint hordani itt a jármot. Szord a szelekbe minden régi álmod. Ahogy látod, hogy minden elveszett. Menj őserdőkön, tengereken túlra ajánlani fel két munkás kezed. Menj hát! Ha teheted, itthon maradok én. Gárogva és sötéten, mint téli varjú száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok. De itthon maradok. Leszek az őrlő szú az idegen fában. Leszek az aj a felhajtott pohárban. Az idegen vérben leszek a méreg. Mi az ma láz, loppangó rút féreg. De itthon maradok. Akarok lenni a gyújtó zsinór, kanóc része, lángra lobbant vér, mely titkon kúszik 10-100 évekig hamuban, éjben, míg a keservek lőporához ér, és akkor még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de varjú a száraz jegenyén, én itthon maradok. Ezt a dalt énekelte egy föld nevű bolygón. Hello!
közötti Kárpát hazámon. Mindörökké magyar földön, egy szál gitárral, egy béla verő ember, bükkön 2020-ban, október 23-án. Egy napja után Kolocsvainak nevezni. Arany csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumba a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorban indulnak el ifjak, vének, az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenne a nagyisten szent kegyelme súgna, szállna, az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza, de jó volna úgy, mint régen fohászkodni, de jó volna megnyugodni, de jó volna mindent, mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni, igaz hittel, gyermekszívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, be nagy boldogság szállna a világra. És a gyarló ember, ember lenne újra. Talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet. Egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás. Nem volna csak ennyi. Imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Legyen úgy, mint régen volt, legyen úgy, mint régen volt, hogy ne legyen a magyarnak, hogy ne legyen a magyarnak sem dolmáján, sem jó hírén, semmi folt. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Hogy ne ártson a magyarnak, hogy ne ártson a magyarnak sem a Duna, sem a Tisza, sem az Olt. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Hagyjon Isten a magyarnak, hagyjon Isten a magyarnak két kezével boldog égből minden jót. És legyen úgy, mint régen volt. Úgy legyen. Köszönjük a művészeknek a felemelő műsort. Tisztelt ünneplő közönség, most pedig a megemlékezés koszorúit helyezzük el az 1956-os emlékmű talapzatán. Bükkváros önkormányzatának koszorúját dr. Németh Sándor, Baranyai Róbert, dr. Tóth Ágnes, dr. Szabó András és az előadó művészek helyezik el.
A Büki Gyógyfürdő ZRT koszorúját Boros László Attila helyezi el. Nemzetiségi önkormányzatot Rozmánné Varga Szilvia képviseli. A Roma Nemzetiségi Önkormányzat nevében a koszorút Varga Krisztián helyezi el. A Büki Szobakiadók Egyesületét Németh Gyula és Házi Anikó képviseli. A Bükk-Bükkfürdő Közhasznú Turisztikai Egyesület nevében Domján Fanni és Tóth Tamás koszorúznak. A dr. Horváth Tibor Szociális Központ koszorúját Rédecsiné Gacs, Gyöngyi és Fábiánné Darázs Julianna helyezik el. A Büki Horgász Egyesületet Csűrös Ádám képviseli. A Büki Testedzők Köre koszorúját Galamb Orsolya és Polgár Kornél helyezik el.
A Parkon Kft. Nevében Ág Zoltán koszorúz. A sok színpadtársulatot Pataki Laura és Varga Krisztián képviseli. A Vállalkozók Bükért Egyesület és a Tudatosan Környezetünkért Egyesület koszorúját Horváth Lajos helyezi el. A Büki Birkózóklub koszorúját Csordás János helyezi el. A Csodaország Óvoda és Csodaország Egyesületet Tóth Viktória és Gángóné Pogácsa Zsanett képviselik. A Fülöp Dezső Evangélikus Alapítvány koszorúját Takács Miklósné és Póca László helyezik el. A Vas megyei rendőrkapitányság koszorúját Maxim László alezredes és Lőrinc Attila őrsparancsnok helyezik el. A Büki Művelődési és Sportközpont könyvtár koszorúját Tóth Tamás és Hajzler Lászlóné helyezik el az emlékmű talapzatán. Thank you.
Tisztelt ünneplő közönség, megemlékezésünk ezzel véget ér. Megköszönjük a részvételt, a művészeknek a csodálatos műsort. Mindenkinek szép napot kívánunk. Zárásként pedig hallgassuk meg, illetve énekeljük el a szózatot.